calhar nos pais, e que me vejam. Istenünk, köszönjük neked, hogy te a kicsiknek, az elesetteknek és megváltó ura vagy, szerető, gondviselő édesatya, és te valamennyiünk életét számon tartod. Köszönjük, Urunk, hogy te vagy az, kik törődő, gondoskodó jóságodból rendelsz olyan személyeket, akiken keresztül atyai gondviselésed megnyilvánul. Így hívtad egykoron életre azt az alapítványt, mely felvállalta azoknak a sorsát, kikről a világ megfeledkezett. Az ő szolgálatokért, az ő támogatásokért gyűltünk most egybe. Kérünk, Urunk, legyen a te áldásod ezen a mai együttléten. Legyen a te áldásod azon a munkán, amelyet önfeláldozó szeretettel végeznek a te nevedben, Urunk Istenünk. Áld meg azért, Urunk, életünket, áld meg, Urunk, szolgálatunkat, áld meg azokat a maroknyi kis közösségeket, úgy itt erdői kisenében, mint szerte az országban, ahol az árváknak és az elesetteknek, a kicsinyeknek a sorsát felvállalták. Kérünk, Urunk, szent féléért, az Úr Jézus Krisztusért hallgass meg bennünket. Amen. Tanulni kell magyarul és világul, tanulni kell mindazt, ami kitárul. Ami világ, ami vár, tanulni kell és szeretni kell. Ismerjen már az összes titkokat és minden tudomány.
Legyen akkor a hitem, hogy hegyeket mozgatok. Ha szeretet nincs benned, mit sem érek is. Osszam el bár vagyonom az egész a szegényeknek, s veszem oda testet, hogy elégessenek. Ha szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. A szeretet türelmes, a szeretet jóságos. A szeretet nem férjéken, nem kérkezik, nem bűnösködik. Nem tapintatlan, nem keresi a magáit. Haragra nem kell, a rosszat fel nem rója. Nem örül a gonoszságnak, de együtt örül az igazságnak.